Eddig komoly dolgokról beszéltünk, algoritmusok, ismétlési számok, százalékok. Most jön a jutalom, mert a Lexilet nem csak tanulásról szól arról is, hogy közben jól érezd magad. Az agyad sokkal szívesebben rögzít valamit, ha az élményhez érzelem vagy izgalom társul. A játékok pontosan ezt csinálják. Ugyanazokat a szavakat gyakorolod, de teljesen más ingerekkel. Nyomás, idő, verseny, és észre sem veszed, hogy közben tanulsz. A játékok fülön 5 különböző módból választhatsz. A párosító játékban szópárokat kell összekötni az idő ellen. A kvíz 4 lehetséges válaszból kéri a helyeset, reflexzerűen kell döntened. Az anagramma összekeveri a betűket, neked kell kirakni a szót. A gépelés a legnehezebb, le kell írni a helyes választ pontosan. És ott van a keresztrejtvény, a magyar szavakból kell kitalálni a kifejezést és rácsba illeszteni. Minden tevékenységért lexipontokat kapsz, de nem egyforma mértékben. Ha végigpörgetsz egy paklit, tehát elvégzed az aznapi tanulást, kapsz 1 pontot. 1. Ez nem sok, de pont elég egy nagyon fontos dologhoz. Mindjárt elmondom. Ha viszont játékokat játszol, az egészen más kategória. Játékokkal sokkal több pontot tudsz szerezni egyszerre. Minél jobb az eredmény, annál több pont kerül a számládra. És most jön a Lexilet legizgalmasabb része. A tűzpróba. A tűzpróba a Lexilet 21 szintes küzdőtere. Az alján a szunnyadó tűz. Ez a 0 szint, mindenki itt kezdi. A csúcson a napisten. Idáig csak a legelszántabbak jutnak el. A közbülső szinteken tűzzel, energiával, erővel teli nevek válnak. Minden szint egy újabb bizonyíték arra, mennyire komolyan veszed a tudást. A szinteken a gyűjtött lexipontjaiddal lépsz fel. Minél többet tanulsz, minél többet játszol, annál magasabbra jutsz. A tűzpróba a ranglistánál is személyesebb. Nem csak azt mutatja, hol állsz másokhoz képest, hanem azt, mennyire vagy elkötelezett saját magad fejlődése iránt. Hogy a tűzpróbán maradj, sőt, emelkedhess, ott van a tudáslángja. Ha minden nap szerzel legalább 1 lexipontot, akár csak egyetlen pakli végigpörgetésével, a lángod égve marad. De vigyázz, ha egyetlen napot kihagysz és a lángod kialszik, visszaesel a szunnyadó tűz 0 szintre. Nem egy szinttel lejjebb, 0-ra. Ezért a napi 1 pont nem opcionális. Ez az alapfeltétel. Persze bárkivel előfordulhat, hogy ki kell hagyni egy napot. Erre való a lángőrpajzs, egy beváltható védelem, ami egyszer megőrzi a sorozatodat. Gondolj rá úgy, mint egy biztosítékra. Remélhetőleg nem fog kelleni, de jó tudni, hogy ott van. 1 pakli, 1 pont, 1 nap. Ennyi elég ahhoz, hogy a lángod ne aludjon ki. De ha igazán fel akarod szítani, játsz, gyűjts pontokat és mász felfelé a tűzpróbán. A szunnyadó tűztől a napistenig. Ez a te utad. Kezd el még ma!